Javában reggel van, és tudjátok, ha nyár, akkor nem tehet el, úgyhogy nem nézzük meg, hogy mi a helyzet a transzforrásokba. Úgyhogy irány fel a Bülleától. Megérkeztünk a hegy aljába, ha hisztek, hanem oda fel fogunk menni. Oda fel, a felhők fölé. Na, megérkeztünk, meg fogjuk nézni a Bülle vízesést. Ott fent. Húha! Úgy lehet fog kelleni, a Jackie elég hűvi van. De tökéletes időjárás lesz. Megvan az az érzés, amikor a flowba kerülsz, hogy arra eszmész, hogy úgy fáj az arcod, annyit mosolyogsz, mint az állat, mintha fizetnék. Ilyen szép időnk van. Ez itt a kert, tudjátok. Az elmúlt években a teljesítményre tettem a hangsúlyt. Az idén nincs terve egy csúcs se. Megyek, amíg megyek, és érek, ameddig érek. De most teljesen élvezni akarom a kilátást, a hangulatot.
akkor egy kicsi Huawei élmény. Ha van bajod a tériszonnyal, itt lehet gyakorolni. Csocska azért csak belefért. Rájöttem, hogy ott cseszem el az egészet, hogy első nap kikészítem magam a túrázásra, és akkor persze, hogy nincsen kedvem semmihez. Na, lement a nap is, jó, be is van felhőzve, és nagyon-nagyon úgy fest, hogy a tűzifát máshol fogom eltüzelni, és nekivágok hazafele, Vásárhely fele. Itt van Mázli is, szegény, nézzétek meg, hogy ki van készülve. Szia! Elfáradtál, Mázli? Elfáradtál? Úgy fúj a szél, hogy majd elvisz, ott már lement a nap, de ezt a naplementét még megnézzük. Na szóval ma odafent voltunk, szépen belepte a csúcsokat a felhő, és itt végignézünk még egy naplementét, just in case.